Üdvözlünk mindenkit a Time Out Podcast ezen különleges epizódjában. Nem szoktunk általában ilyen bevezetéseket csinálni ehhez a műsorhoz, mert sokkal jobban szeretem, hogyha az emberek új embereket ismernek meg, nem pedig előre beharangozott dolgok után tudják meg a dolgokat egy adott emberről, de nagyon reménykedtem benne, hogy a mai vendég az lesz annyira érdekes, hogy igényeljen egy pici felvezetést azoknak, akik esetleg nem tudják, hogy kiről van szó. A mai meghívott vendégünk Csupó Gábor, aki a méltán legendás Kleszki Csupó társalapítója, és hát tulajdonképpen olyan legendás az én korosztályom gyerekkorát körbelengő és végigkísérő rajzfilmsorozatok atya, mint a Fecsegőtipegők, a Jajaszörnyek, a Thornberry család, a Rocket Power, és még sorolhatnánk, ha másról nem is akarunk beszélni, mint arról, hogy a Simpsons is az ő animációs munkájuknak köszönheti a startját és az első jó néhány évadját. Nagyon furcsa események sorozata követte azt, hogy lehetőségünk volt beszélgetni vele, ami én úgy gondolom, hogy egy hatalmas megtiszteltetés, és én nem gondoltam volna, hogy valaha lesz ilyen kaliberű emberrel beszélgetésünk ezen a csatornán, úgyhogy innen is köszönjük nekik, hogy gondoltak ránk. Gábor 70. születésnapja alkalmából egy életrajzi könyv készült róla, amiben egyébként ő is egész komolyan részt vett, és ennek okán van itt Magyarországon, vagyis már nincs, csak volt, amikor felvettük ezt a műsort, és ezért volt szerencsénk ebben a rövid időben megkérni őket, hogy jöjjenek le ide hozzánk, nézzék meg, hogy mit csinálunk, és beszélgessünk egy kicsit arról, hogy milyen is volt az élete, és hogy mit szeretne mesélni nekünk az elmúlt 70 évéről, illetve próbáltam belekérdezni azért jó pár olyan dologba, amit úgy gondoltam, hogy izgalmasnak tartotok majd. És hallottam, és tudom, hogy nem szeretsz mindig ugyanarról beszélni, és gondolkoztam is, hogy nyilván azért a legtöbb ember ugyanazokkal a sláger dolgokkal keres, és kérdezi meg tőled, hogy miért sárgák a Simpsonék, stb. És elhiszem, hogy tudod, ez egy ilyen olyan dolog, hogy mindig erre kell válaszolni, stb. De az igazság, hogy elolvastam a könyvedet, és hát nyilván ugye innen is üdvözlünk téged 70 éves születésnapod alkalmából. Nagyon régóta űzöd már az ipart, és egy olyan sztorit raktatok össze ebbe a könyvbe, és egy olyan életpályát lát az ember, hogy azért nem vagyok könnyű helyzetben. Tehát, hogy így mind olyan dolog van az életednek majdnem minden kanyarában, amit biztos, hogy ezerszer kérdeztek már tőled, mert nem egy hétköznapi dolog, hogy tudod, csak így kimentél. Én mondom, szinte úgy érzem, hogy hozzákezdeni is nehéz ehhez az egészhez, mert egy olyan életet éltél eddig, ami hát nem tudom, én igazából nem tudom kategóriába sorolni. Biztos vagyok benne, hogy rettentő sokan úgy néznek rád, az iparból is, innen Magyarországról is, hogy irigylésre méltó, ami itt végbe ment, és amilyen szituációba keveredtél, de mégis ettől függetlenül, ha egy kicsit az elejére visszamegyünk, nem arra, hogy hogyan, meg miként, meg mikor, mert egyébként azt hiszem a 70-es években hagyta itt az országot. 75-ben. Igen, hanem hogy mi az, ami megfogott ott. Tehát mi az, ami annyira megtetszett, hogy ott úgy gondoltad, hogy ott jó lesz. Hát amikor én eldöntöttem itthon, hogy megyek nyugatra, nem voltak kimondott terveim, hogy hova. Azt tudtam, hogy Amerikában van a Walt Disney, kb. Ennyit fogott föl akkor a kis agyacskám, meg hát engem a Walt Disney, ami inspirált, az ő filmjei, az igazi klasszikus, mikor még a Walt élt, mert utána, mióta a szegény elhunyt, szerintem az egész rajzfilmnek a kvalitása a Disney stúdiónál nagyon lefelé ment, és amikor én kikerültem, akkor annyira szerencsés volt nekem az időzítés, hogy annyira lefelé mentek a minőségek a különböző nagy stúdióknak, amik kijöttek a mozikba, hogy nagyon várt a közönség egy frissítésre. És én úgy érzem, hogy jobban nem is tudtam volna időzíteni, persze ez nem az én nagy okosságomon múlott, hanem egyszerűen szerencsés voltam, hogy pont akkor kerültem oda, mikor kiéhezett a közönség egy váltásra, valami új, frissebb, dögösebb verzióra annak, amit már ott 10 éven keresztül láttak, és mindegyik film egyre kevésbé volt minőségű, és én ezzel az európai design látásommal próbáltam ezt valahogy becsempészni oda ebbe a nagy kommercializmusba, és nem volt egy könnyű út. Nyilván a könyv is erről beszél, meg az egész karrieremnek annak köszönhetem, hogy én mindig kilógtam a sorba. Az iskolába is rossz voltam, csibészkedtem, mindig azt szerettem csinálni, amit a mások nem. Tehát így volt nekem egy ilyen
rebel fajta gondolkodásmódom, és ez sokat hátráltatott, de leginkább segített a karrieremben. Valószínűleg ez volt az az ország, ahol ennek a legnagyobb hasznát tudtad venni, mert ott mind a mai napig működnek ezek a nagyon bátor dolgok. Igen. Sokan ugye belebuknak hamar, és nem azt mondom, hogy könnyű út volt, mert rengeteg ellenállásba, meg nem elfogadásba ütközik az ember, de hinni kell abba, amit szeretsz, és amit úgy érzed, hogy tudsz, és hogy meg kell mutatni azt, hogy neked van igazad. Tehát van egy ilyen belső vágyod, hogy nem értesz hozzá, ne te mondd már nekem meg, hogy én azt hogy szeretném látni, mert nekem van egy ilyen vízióm, én látom, amit ők nem látnak, és ebbe kell hinni, és harcolni érte. Ez egy nagyon érdekes dolog, amit mondasz ezzel kapcsolatban, mert nyilván ugye a lehetőség, hogy arról is azt mondod, hogy szerencséd volt. Van, akinek úgymond olyan szerencséje van az életben, hogy kap lehetőséget, van lehetősége megfogadni magát, de hát azt jól meg kell fogni, meg rengeteget kell dolgozni ahhoz, hogy ez működjön. Nyilvánvaló, hogy neked a látásmódod az nagyon-nagyon konkrét volt. Engem mai napig lenyűgöz az, hogy én azt mondom, hogy nagyjából 95%-át annak, amit csináltatok, azt láttam. Ezt most úgy értem, hogy a rajzfilm sorozatok, amikről majd beszélünk, abból is mindet, tehát összes epizód, mondjuk merem így mondani. Én nem gondolom azt, hogy van olyan, amiről egyből nem mondom meg, hogy ezt ti csináltátok. Tehát annyira ilyen definitív a stílus, igen, a rajzolási mód, a történetmesélés, a minden, hogy így rögtön meglátod, hogy igen, ez a ti munkátok, és ez nagyon fontos. Valószínűleg azért, ez a határozottságod miatt is érződik az egészen. Hát igen, nagyon törekedtünk arra, hogy legyen egy saját stílusunk, és hála Istennek volt lehetőségem arra, hogy egy olyan csapatot magam köré építsek, akik egyformán, tehát ugyanazzal a gondolkodásmóddal, ugyanazzal az ízléssel álltak a dolgokhoz. Mikor figurákat terveztünk, akkor nem azt néztük, hogy a többi stúdió mit csinál, hanem csak esetleg azért néztük, hogy véletlenül se csináljunk olyat, és direkt átrajzoltunk mindent, és minél vagányabb, vagy minél őrültebben nézett ki, annál jobban tetszett nekünk. Persze, amikor mutattuk az eredeti rajzokat mindig a klienteknek, azok először így megijedtek, mert ilyet még nem láttak, és akkor mondták, és akkor a szemük hozzászokott, az agyuk is, és abban a pillanatban, hogy ezek megmozdultak, akkor már látták, hogy hát ezen már magán a karakteren is lehet kuncogni, hogy milyen furcsa, hadd csinálják. És akkor így indult be az egész, hála Istennek. Itt kellett te nagyon, meg gondolom kitartónak kellett lenni, mert ez az ellenszél ennek csak erősebb volt, nem? Tehát, hogy amikor prezentálsz egy ilyet, akkor ez nem úgy működik, hogy hát nem tetszik annyira, hanem hogy nem. Igen, ugye a klasszikus sztori az pont a Simpsonnál történt, amikor a producer elment New Yorkba forgatni, a nagy híres Jim Brooks producer, és mikor visszajött, a háta mögött már mi kezdtük ezeket kiszínezni, és 2-3 ilyen 2 perces filmet már ki is festettünk. Akkor még nem volt kompjúter, tehát akkor nem úgy volt, hogy jaj, hát nem tetszik a sárga szín, akkor bum, oda egy mouth-tal kicseréljük rózsaszínre, mint ahogy ő szerette volna. Hála Istennek ezek kézzel több ezer celre már ki voltak festve, és nem volt gombnyomás, hogy kicseréljük a színt, és ez volt a szerencsénk, mert egyébként biztos, hogy ő erőszakosan nem volt neki ez az ízlés világába, tehát meglepődött, és azt hitte, hogy elrontottuk az animációját, és úgy tudtam meggyőzni, hogy ez viszont nem úgy néz ki, mint a többi, és amikor váltják a csatornát, akkor itt egy pillanatra megállnak, hogy mi az az őrültség, és ez már elég, hogy megfogja őket. Hát igazad lett. Minden esetre érdemes volt úgymond kötni az ebet a karóhoz ahhoz, hogy, azért, hogy ne menjünk el mellett a dolog mellett. Én értem egyébként ezt, hogy mindig küzdeni kell, de neked egyébként a saját csapatoddal kapcsolatban és a munkával kapcsolatban is hasonlóan erős véleményed volt, nem? Igen. Nagyon sokan dolgoztak nálam, és volt úgy, hogy olyanokat is fölvettem, akiben másfajta tehetséget láttam, vagy pedig fantáziát azért, hogy tudom megszínezni a saját környezetemet. Volt ott egy olyan srác, akinek semmi köze nem volt a művészetekhez, vagy a rajzokhoz,
rajzolásokhoz, hanem csak ilyen nagyon-nagyon aranyos kis medve alakú magyar fiúcska volt, aki mondja, hogy Gabi, segíts már nekem valami munkát. Mondom, Tóni, én nagyon szeretnék, de hát azt se tudod, hogy kell megfogni a ceruzát. Azt mondja, igen, de tudok olajat cserélni az autókban. Mondom, jó van, hát akkor most ebben az épületben 500 ember van, mindenki kocsival jön, és akkor napközben még mindenki rajzol, te kicseréled az olajukat. És akkor ő is beköltözött ott az egyik parkoló résznél, berendezett egy kis műhelyt, és most az autókat, olajcseréket csinált, sőt, sajnos egyszer nagyon nagy problémába is keveredett, mert eléggé keverte a magyart az angollal, és jött egy csinos producer csaj be, és utána kiabált, hogy hey Joanna, egy pusziért lemosom a kocsidat, és ugye hát ez az angolban tudjuk, hogy ez a puszi szó mit jelent, úgyhogy ebből komoly problémái lettek szegény olajcseréző barátunknak. Ez annyira az a durva, hogy ez azért kemény, mert tényleg annyira hétköznapi nyelv van, és az emberek fel sem tűnik, hogy ez nem annyira jó. És ott kellett tegénynek kimagyarázni, hogy ő mire gondolt. Jó Isten, gondolj bele, hogyha ezt most csinálja meg, mi lett volna belőle. Hát igen. Te jóságos. Ja, hát már börtönbe ülne szegény. Az Pedig biztos. csak egy puszit szeretett volna, és milyen jó indulatúan ajánlotta föl a másfél órás munkáját csak egy egyszerű kis pusziért. De hát azért 5 év börtön jár manapság. Minél többet mondod, annál vicces. De őt is azért vetted be, mert olyan figura volt? Tehát adott egy hangulatot a dolgoknak, Adott hogy egy ő hangulatot, igen, meg kedves volt, és vidám volt. Tehát mindig követett, nem tudom miért, mert Svédországba érkeztünk meg, és amerre mentem, mindenhova jött, hogy ő mellettem szeretne dolgozni, és tudta, hogy én nem olyan lehetőséget tudok esetleg a számára nyújtani, ami belefér a mi stúdiónkba, de valahogy mindig kitalálta. Például a stúdión belül, amikor már nem csinált olajcserét, vagy nem volt egy autót, amit lemosson, nekem voltak komoly meetingjeim az irodámba, és egyszer csak kopogás nélkül benyit, egy portörlő rongyal a kezébe, és elkezd portörölni. Mondom, Tóni, meetingen vagyok. Azt mondja, igen, de egy poros az asztal. És csinálja. Hát egy ilyen nagyon érdekes figura volt, mindenkit elszórakoztatott, mai napig is egyébként baráti kapcsolatban vagyunk, hazaköltözött Dunaújvárosba, és egy aranyember, csak vannak neki furcsa dolgai, de hát pont emiatt szerettük. Igen, ettől volt izgalmas. Egyébként így a csapattal kapcsolatos hozzáállásod is nyilván érdekes. Igen. Egy korporát környezet nem így néz ki. Nem így néz elsősorban. ki. Most hadd mondjak el még egy példát, és utána ezt a részt be is zárhatjuk, hogy egy másik figura, aki ugyancsak nem művész volt, amikor az Allinnal elkezdtük a kis stúdiónkat lényegében egy bérelt háznak az egyik extra szobájába. És pontosan ilyen fúró hangokat lehetett hallani a környéken, mert ott is akaszgattak képeket, minden, de kezdtük gyűjteni a környékbeli tehetségeket különböző iskolákból. Hirtelen kellett gyarapodni, mert elkezdtünk menni házalni kisebb munkákért, és nagyon pillanatok alatt valami miatt nagyon működött a kettőnknek a varázsa, a portfólió, amit összeraktunk, és egyik napról másikra iszonyú nagy anyagot kaptunk, és próbáltam össze-vissza hívni mindenkit, akiről tudtam, hogy az Allinnak a barátja egyszer mondta, hogy az egy művész, valahogy tud rajzolni, tehát akkor még nem volt nagyon nagy térképem arról, hogy ott a helyben ilyen kik a nagy tehetségek. És így próbáltuk összeszedni hirtelen, hogy de van meló, gyere át, mert most annyira szükségünk van, és így pillanatokat összeraktunk egy 10-15 embert, és egyszer csak kopognak az ajtunkon ebbe a házba, és kinyitom, és ott áll egy srác, egy nagyon szimpatikus fiatal figura, azt mondta, ne haragudjatok, itt találtam ezt a macskát az utcában, nem a tietek? És akkor mondom, nem a miénk, de kell egy meló. És azt mondta, hogy miről lenne szó? Mondom, mert annyira szimpatikus vagy, nekünk kell egy marketinges, és az a srác lett 15 éven keresztül a marketing igazgatónk. Tehát ilyen nem múlik a szerencse, vagy az időzítés. Hát az, hogy mondjuk valaki azt mondaná, hogy furcsa a hozzáállásod ehhez is, azt kezdem megérteni. Nagyon izgalmas. Egyébként csak így tehát így nagyon röviden érintve, hasonló ilyen hozzáállásbeli problémák vezettek ahhoz, hogy végül a Simpsontól külön mentetek? Mert ott is volt egy nem egyetértés ezzel kapcsolatban, ugye, hogy
A munkakörnyezet, stb. Igen, hát ott más probléma volt. Ott az volt, hogy az én producerem, aki szerintem a mai napig is az egyik legjobb producerem volt, ő kétszer, tehát egy alkalommal kétszer kellett kiszámolnunk a Fox TV-nek ugyanazt az epizódot, de nem a mi hibánk miatt. Az történt, hogy újraíratták a Jim Brooksék az egyik epizódot, mert nem tetszett neki a humor, mert ő igazából nem volt ott, hogy naponta minden folyamatot végignézzen, hanem úgy rábólintott egy pár ötletre, utána elment akármelyik országba vagy városba forgatni élőfilmeket, visszajött, és akkor nézte meg az anyagot. És az egyik epizód neki nem tetszett, és azt mondta, hogy ezt újra kell csinálni, írjátok újra, és ezzel megint elment. És amikor visszajött, kiderült, hogy az én producerem, mi már egyszer ezt legyártottuk, tehát az ő megrendelésükre, újra kiszámlázta, mivel kétszer gyártottuk le ugyanazt az epizódot. A 20th Century Fox, aki fizette a számlákat, szó nélkül megértette, és nem is vitatkoztunk, tehát nem kérdőjelezték meg, azonnal kifizették kétszer. Viszont a Jim, mikor visszajött, és itt nagy összegekről beszélünk, tehát 400-500 ezer dollár egy epizódnak a legyártása, és abban az időben ez még több pénzt jelentett. Tehát nem érezte jól magát, hogy egy epizód 1 milliót fizetett a fele nagyságú összeg helyett, és ebből egy nagy cirkuszt csapott, és persze az ő csapatán belül senki nem vállalta a felelősséget, mindenki ránk mutatott, hogy mi kétszer számláztunk ki, és akkor mondtam a Jimnek, de hát ti rendeltétek meg, mi kétszer legyártottuk, mi csak egy alvállalkozók vagyunk lényegében, és azt mondta, engem nem érdekel, rúgd ki a produceredet, aki kiküldte a számlát. Mondom, Jim, nem vagyok erre képes, nem. Ő nem csinált semmi rosszat. Ha nem rugott ki, akkor elveszük a sót. És én annyira biztos voltam, hogy erre ők képtelenek lesznek, mivel mindig pontosan, sikeresen legyártottunk, tényleg soha több pénzben nem is került, ez csak blöfföl. És utána megint elrepült, és amikor hallotta, hogy nem rúgtam ki a produceremet, akkor odaszólt az egyik alproducerének, hogy vigyék el a sót valahova máshova. És akkor ezt én el se hittem. Tehát egyik napról a másikra megszűnt egy ilyen több 10 millió dolláros szerződés velük, és az volt a nagy szerencsém, hogy a legelején olyan ügyvédünk volt, aki beírta a szerződésünkbe, hogy a Simpson sorozatnak a merchandisingja, meg az egész shownak a jogaiból 3% nálunk maradt. Tehát annak ellenére, hogy mi már nem mi gyártottuk a Simpson sorozatot, amikor elvették azután. Mi lényegében az összes Tracy Ullman, tehát 3 évig csináltuk ezeket a 2 perces bumperöket, plusz az első 3 évet a megrendelt félórás sokból. És ezt hirtelen elveszítettük, és ez volt akkor nekünk a legnagyobb bevételi forrás, és ez nagyon nagy csapás volt. A szerencse az volt, hogy majdnem másnap jött a Nickelodeon, hogy csináljatok gyereksorozatokat. Iszonyú jó volt megint az időzítés, tényleg. Szóval, mint hogyha így a csillagok, ha megírsz egy forgatókönyvet, ennél jobban nekem nem lehetett volna megírni, valami miatt sikerült. De látod, hogy megint azért alakult, vagy többek között azért is alakult úgy a helyzet, mert neked komoly elhatározásod volt, hogy te a saját produceredet meg akarod tartani, és hogy nem fogod őt hibáztatni emiatt. Azért lássuk be, nagyon sok ember ám ennyi pénzért betérne el gyorsan egy ilyen főnöknek, hogy ha valaki azt mondja, hogy elveszi a sót tőled, kíváncsi vagyok, hányan mondták volna azt, hogy de én nem rugom ki, még akkor is, ha azt hitted, hogy blöffölt. Igen. Még akkor is. De figyelj, visszanézve, lehet, hogyha jártam volna a diplomatikai egyetemre, és valami ravasz ügyvédi gondolkodással, én is ki tudtam volna őt cselezni, tehát megbeszélem a csajjal, hogy te figyelj, kirúglak, de 2 hét múlva visszaveszlek egy másik produkcióba. Tehát lehetett volna itt manipulálni, de annyira szíven vettem, és meg akartam mutatni a Jimnek, hogy én nekem a becsületem többet ér, mint a pénz. És kiálltam. És azóta is az Arlene, és soha nem, akkori partnerem Arlene Kleski, ő soha nem hibáztatott ezért engem, sőt mindig mondta, hogy Gábor, annyira becsülöm benned, hogy ez neked milyen fontos szívügyed volt, hogy teljesen mellettem állt. Tehát őt sem érdekelte a nagyon nagy bevételnek a hiánya, hanem úgy éreztük, hogy ez egy olyan dolog, hogy ez megéri.
Hát nem tudom, sokan mondják tőled ezeket, aki a csillagokból tájékozódik, hasonló dolgoktól az élettel kapcsolatban, hogy van, aki azt mondja tudod, hogy a karma, valaki meg azt mondja, hogy aki mer, az nyer, stb. De látod, nevezhetjük így, hogy megérte kockáztatnod, hogy megérte kiállj magadért, mert utána megtaláltani kell oda. Ők akkor indították a gyerek. Így van, pontosan. Nagyon-nagyon szerencsésen pont abban az időszakban, amikor elvesztettük a Simpsont, akkor jöttek, hogy annyira megbíznak a mi új látásmódunkba, és valami újat szeretnének a Nickelodeonnak, és minket választottak ki az egyik stúdió, 3 stúdiót vettek föl, és mi voltunk akkoriban az egyik, akkor már nekünk egy komolyabb cégünk volt, tehát a többi animátort, akit kiválasztottak, azok majdnem, hogy kis hálószobából rajzoltak ötleteket, de mi már egy komolyan fölszerelt stúdiók voltunk, tehát mi kaptuk a legnagyobb megrendelést, és azt mondták, hogy találjunk ki ötleteket, és akkor jöttek, többnél több dolog jött elő, akkor az Arlin otthon volt az első megszületett gyerekünkkel, a Jaredtel, és akkor megyek haza hozzá egyik nap, mert akkor már nem járt be már egy pár hónapja a stúdióba, pláne a Simpson elvesztése után, hogy ki kéne találni valami gyereksorozatot. És az első ötlet, amit csak így kiköpött a fejből, mi nem csinálunk a bébikről, mert ott fogta a Jaredet, és ránézett, mi nem csinálunk bébikről. És akkor mondom, jó, bébikről, igen, és akkor jött az ötlet, hogy ezt valahogy ki kéne úgy csinálni, hogy a felnőttek is élvezzék, és akkor mi már nagyon sokat tanultunk nyilván a Simpsonnak a dramaturgiájából, hogy úgy írják ezek a nagyon okos írók, hogy nehogy véletlenül is azt higgyék, hogy ez egy gyerekrajzfilm, hanem a felnőtteknek is szóljon, de ugyanakkor ne legyen bántó a fiatal korosztálynak se. Tehát ez egy ilyen nagyon okos fajta mentalitás, amit mi hála Istennek meg tudtunk tanulni tőlük. Igen, ebből született ugye a fecsegő tipegők, legalábbis itthon ez volt a címe, amúgy Rugrats volt. Ezért is mondtam neked még a műsor előtt, hogy mindent a Nickelodeonról szinkronosan kaptunk egyébként, de valami borzasztó sokat néztük egyébként. Különösen tőletek a fecsegő tipegőket, a Jaj, a szörnyeket, nagyon-nagyon sokat. A Tolmeri család az olyan volt, hogy mondom, tehát azban egy ilyen hit and miss-ben, de mindent láttam valószínűleg abból is, meg nekünk pont akkor a Rocket Power volt, ami nem tudom, tehát azzal a sorozattal ott valamit nagyon elkaptatok, mert az pont az időszak volt, amikor ott kínáltok is, ez az extrém sport megint ilyen nagyon divatos lett, és minden gyerek csak nézte ugye a nagy öregeket, ahogy csinálja, és lett egy rajzfilm ebből, na hát az meg aztán végképp egy ilyen óriási sláger volt itthon. Egyébként legalábbis a mi köreinkben akkoriban. Nem tudom, valami miatt ezek a rajzfilmek nagyon betaláltak, nagyon könnyen tudtunk vele azonosulni, meg nagyon, nagyon fura volt, tudod. Nem azt mondom, hogy mi ezen keresztül láttuk a nyugatot, de egy kicsit talán igen. Mert tudod, a többi olyan dolog volt, hogy valami miatt, amikor tudod, egy csatorna nem csak mesecsatorna, hanem néha van rajta mese, akkor az úgy olyan, hogy elkapod, nem elkapod, néha nézed, néha nem, reménykedsz benne, hogy hátha. De a mesecsatornák voltak azok, amik egész nap mehettek. Ugye az, amit bekapcsoltak a gyereknek, aztán jó lesz az egész nap. Ugye azon nincs semmi rossz. Igen, még nem biztos, hogy mindent láttak, de emiatt volt az, hogy ugye ezek előtt nőttünk föl. Egyébként nyilván a Nickelodeon és a Cartoon Network előtt, és nem tudom, az, hogy mennyire volt ez meghatározó nekünk, azt még megmondani sem tudom neked. Mert sokan felteszik a kérdést, tudod, hogy mit tud mondjuk egy magamfajta, aki most 34 éves, mit tud felmutatni abból, hogy látta a fecsegő tipegőket, vagy a Jaj, a szörnyeket. És így azt mondom, hogy hát valószínűleg most ilyen, nem tudom, oktatóbeszédeket nem tudok elővenni egyikből se, vagy olyan példát mondani, ami az életre megtanított, de azt tudom, hogy akármikor eszembe jut, bármelyik, vagy csak meglátok egy képet, akkor egy pár pillanatra eszembe jut, hogy milyen volt gyereknek lenni, és ez egy olyan komfortérzés, amit így nagyon kevés dolog tud elhozni. Tudod, nagyon furcsa, hogy biztos vagyok benne, hogy amikor készítettétek ezeket, akkor nem volt meg az, hogy milyen hosszú időre jelen tudtok maradni az emberek fejében. Nektek a dramaturgiában egyébként magában, mert ugye itt az egész meset ti voltatok, tehát hogy úgymond lebonyolítottátok a forgatókönyvírástól az egészet. Hogy mégis miben nyilvánult meg az, hogy megtaláld az egyensúlyt, hogy felnőtt vagy gyerek?
Tehát, hogy ezt hogy kell tehát oké, hogy a Simpsonból tanultátok ezeket a dolgokat, de hova akartatok pontosan tanulni? Ez inkább gyerekcsatorna volt a Nickelodeon. Igen. De az volt az agyunkban, hogy mi is, mivel már akkor már szülők voltunk, hogyha a gyerekünk akar valamit nézni, és legtöbbször az volt, hogy Amerikában volt ez a Saturday Morning Cartoons, tehát a szombat reggeli rajzfilmblokk, ami 8-tól 11-ig ment, és ott mentek ezek a régi, meg újabb fajta próbálkozások, és sokszor úgy éreztem, hogy kínlódnom kell a gyerek mellett végig szenvedni azt az időt, mert leginkább túl gyerekesnek vagy ostobának találtam, vagy ilyen ahogy mondjam, tudod, ezek a gegek, de semmi sztori nem volt mellette, csak neki rohan a falnak, mert nagyot koppan az óra, hátra esik, és ezen kellett röhögni. És ezen röhögsz kétszer-háromszor, de mikor ötödszörre megy a falnak, akkor szeretné valami más csinálni, és nem voltak komoly sztorik mögöttek. És akkor itt fogott meg az ötlet engem is, meg az Arlint is, hogy úgy írjuk meg ezeket, hogy a szülők ne szenvedjenek a gyerek mellett a kaucson, mikor ez hanem hogy őket is megfogja. És ez be is jött, mert ugye rengeteg levelet kapott a Nickelodeon is, meg mi is, hogy azt hittem, hogy végig kell szenvedni a gyerekkel ezt az időt, de nekünk majdnem jobban tetszett, mint a gyerekünknek, és kimondottan ez volt nekünk a célpontunk. Igen, mindegyik rajzfilm, amire visszaemlékszem, mindig úgy alakult ki, hogy nyilván az ábrázolás mondja, hogy rajzfilm, gyerekek vannak benne úgymond ezek a gyerekes poénok, de a sztori, minden részben a történet, ez mindig egy kaland volt, aminek, ha nem tetszett az egész, akkor is kíváncsi voltál, ha már elkezdted, hogy mi lesz a vége. Igen. Eljutnak oda, megtalálják, stb. És igen, ez az, ami nagyon hiányzott azelőtt sok mindenből, vagyis abban a rövid időszakban, ami előtte volt. Nem tudom, hogy mi lehetett annak az oka, de azt is valószínűleg hozzá tudom ehhez a gondolatmenethez csatolni, hogy apám engem elvitetett katonának, arról én akkor nem tudtam, hogy ő intézte, később derült ki, mert ugye embert akart belőlem nevelni, és a 2 év alatt a Bajai harckocsizóknál 20 évesen egy olyan szituációba kerültem, hogy én voltam az egyetlen pesti gyerek, és a többiek mind ilyen kis vidéki fiúcskák voltak. Én voltam a legvékonyabb, ilyen kigyúrt, jól táplált, majdnem, hogy férfiaknak néző fiúk között voltam, én meg úgy féltem is tőlük, hogy nehogy valami rosszat mondjak, de úgy tudtam egy kicsit beolvadni az ő társaságukba, hogy esténként lámpaoltás után, ami 9:30 volt, ha jól emlékszem, úgy tudtam őket elaltatni, hogy elkezdtem kis rövid sztorikat mesélni, és kitaláltam egy ilyen hülye sorozatot az agyamba. Nem volt másról szó, mint egy Lipson nevezetű detektívről, aki minden este megoldott valami ravasságot a kriminális világba. És leginkább, ugye, mivel alig tudtam valamit nyugatról, mindig londoni sztorikat mondtam, hát azt se tudtam, hogy Londonban milyen utcák vannak, minden, csak így kitaláltam. És mindig ilyen rejtélyesen fejeztem be az estét, hogy na majd holnap folytatom. És akkor napközben volt időm kitaláljam, hogy mi is lesz a folytatása, mert eszembe, tehát semmi ötletem nem volt, hogy gördítsem tovább a sztorit, és ez lehetett nekem az a pont, amikor elkezdett az agyam egy olyan irányba pörögni, hogy ki kellett találnom a történeteket, és ráadásul a helyszínen rögtönözve, és azt is érezte az ember, hogyha mellé siklasz, és nem érdekli a katonákat, ha túl hamar elkezdtek horkolni, akkor tudtam, hogy ez már nem olyan izgalmas. Tehát mindig javítani kellett a stílusodon, meg a sztorikon, hogy egyre jobban bejöjjön nekik. Igen. Nem, ez teljesen jó, meg legalább volt tőled egy ilyen kis kontrollközönséged, amiben tudtál tanulni, de hát minden esetre ez azért, tehát improvizálni minden este az azért nem olyan egyszerű, mármint úgy értem, hogy most így beleképzelem magam, még úgy egyszer mondjuk. Hát voltak olyan momentumok, amikor én se tudtam befejezni a sztorit, mert falnak mentem, és akkor mondtam, hát itt elszúrt a detektív, itt mellé nyúlt, nem kapta el a gyilkos, sajnos a gyilkos még mindig szabad lábon van. Nem tudtam kitalálni, hogy kell törbe csalni. Ezt sose csináltad meg, igaz? Hogy? Sosem csináltad meg ezt a történetet. Nem. Is ez megmarad az emlék. Igen. Pedig az mekkora lett volna, gondolj bele, hogyha egyszer valaki, akinek egyszer mesélted, meglátja,
Igen, lehet. Biztos furán nézett volna, nem? Igen, Hogy így, igen. várjál már valahonnan ismerős ez a történet, csak hogyha Igen. megvan, Ez sem egy tudom olyan onnan. Colombo-szerűség volt, csak hát akkor nekem akkor még nem láttam ezt, csak valami olyasmi volt, hogy egy detektívnek a kalandjai, hogy miket tud megoldani, miket nem, és mindig volt valami rejtélyes gyilkosság, mert az volt izgalmas a katonáknak. Igen. Egyébként, hát látod, mi van a véletlenekből. A fecsegőtipegők alapvetően az egyik legsikeresebb dolog, hanem a legsikeresebb, amit csináltatok, igaz? Igen. Tehát mert én egyébként borzasztóan meglepődtem most, hogy elkezdtem foglalkozni a témával, hogy még mindig van. Igen, Mármint igen. úgy még mindig van, hogy ugye, hogy nekem már nem voltak meg a mozifilmek. Csak ami az a 100 pár epizód, 150, nem tudom hány epizód volt pontosan, ami lement ugye a Nickelodeonon, de a filmek már nem voltak meg. Aha. Pedig azok aztán igazán nagyon-nagyon sikeresek Igen, lettek. igen. Meg ugye a Nickelodeonnal is, most nem tudom, az a baj, hogy talán az egyik legsikeresebb sorozat volt, ugye? Vagy a legsikeresebb sorozat. Így van, hát a 90-es években, de természetesen. Abban az időben, igen, abban az időben. Igen, hihetetlen, hogy ezzel a család és gyerek témával mennyire telébe találtatok. Én nem annyira régen lettem szülő, és most már értem. Addig nem értettem, addig is nagyon szerettem, csak nem értettem, hogy miért vonzza ez annyira az embereket. De aki átbillen ezen a ponton, az utána megérti. Így van, Igen. így van. Nagyon-nagyon hétköznapi, és Amerikában is borzasztóan szerették egyébként. Pont néztem, mert rettentő sok kép van a könyvedben magának a körülményekről, amikor bemutatták a filmeket, stb., hogy milyen arcok jelentek ott meg, hasonlók. Te úgy érzed egyébként, hogy kint az ismertség, amit szereztél úgymond Hollywoodban, az inkább a Simpsonnak köszönhető, vagy a fecsegőtipegők és a többi Nickelodeon mese volt az, ami így nagyon-nagyon-nagyon oda tette a dolgokat? Hát szerintem a fecsegő-tipegők volt, mert a Simpsonnál minket úgy ismertek meg, hogy mi vagyunk az az animációs stúdió, aki ezt életre keltette. Tehát nem mi voltunk a kreatorok, mi színeztük be őrültekre, mi csináltuk magát a sorozatot, a storyboardokat, az egész animációt, tehát mi gyártottuk, de a Jim Brooksnak az írói találták ki ezeket a nagyon vidám és korszerű forgatókönyveket. Tehát minket akkor még nem könyveltek úgy el, hogy mi is tudunk a sorozatokat gyártani a mi ötleteink alapján. Az volt a szerencsénk, hogy a Nickelodeon ezen túllátott, ezen a beskatujázott nézőponton, és szabad kezet adott nekünk, és annyira szükségük volt új anyagra, hogy nem mehettek a Disney, nem mehettek a konkurenc animációs cégekhez, hanem kellett egy kisebb csapatot összeszedni, és nekik akkor még nem volt belső animációs stúdiójuk, mint most. Most egy jó pár éve, ugye, amióta mi elvesztettük a szerződést velük, az volt akkor a nagy döntés, az új vezetői csapat, aki átvette a Nickelodeon vezetését, hogy többet nem használnak kinti stúdiókat, ők is kezdik építeni a sajátjukat. Tehát mindent bentről fognak fejleszteni. És akkor vége lett nekünk ennek a 10 éves szerződésnek, és nem hosszabbították meg. Nem azért, mert rosszakat adtunk le, hanem egyszerűen megfordult a szisztémájuk, és úgy gondolták, ez gazdaságosabb. Hosszú távon, ha mindent, akkor az összes jog náluk van, nem kell 25%-ot, vagy akármit adni, akkor 100%-osan kontrollálnak mindent. Hát ennek vannak előnye és hátránya is nyilván, mert akkor a kreativitás az nem annyira tud szabadon szaladgálni, mint amikor már versenybe többen próbálkoznak. Tehát nem is hiszem, hogy úgy sült el nekik, mint ahogy szerették volna. Akkor, amikor még muszáj volt nekik, ugye, mert tartalom nélkül voltak Igen. csatorna, akkor ti a fecsegőtipegőkkel kikkel versenyeztetek? Erre emlékszel? A Nickelodeon megrendelt anyagai közül, igen, akkor volt a Ren and Stimpy és a Doug. Ez volt a 3 sorozat, és eleinte a Ren and Stimpy ütött legnagyobbat, mert az volt a vadabb, vagy őrültebb. Igen, arra nagyon mindenki fölfigyelt, csak aztán ennek az őrült vadságnak elmegy az ereje egy idő után. Amikor eszel egy jó csípős paprikát, ez 10 percig csíp, és utána már nem akarod a másikba beleharapni. Ez sajnos ez történt. Tehát náluk a sztori, meg ez a family egység, ez nem volt olyan erős. És nálunk lassabban indult be, de nekünk lett a legnagyobb sikerünk hosszú távon. Hát meg nyilván ugye azért csak egy szélesebb közönségre tudtatok lőni ezzel, mint
mint mondjuk egy olyan karakterrel, aki egy részen keresztül keresi a fingját. Voltak ilyen érdekes dolgok benne, de furcsa módon az agyamba beleégtek. Még a René Stimpy-s dolgok igen, is. igen. Egyébként, de megértem. Akkoriban egyébként a Nickelodeon ott egyenesen akart menni ugye a többi ilyen rajzfilm csatornával szemben? Tehát ők megpróbálták ezt de mint konkurencia nyilvánvaló, hogy hát magunkra? akkor már az MTV alá tartoztak, és a Viacom megvette az MTV-t, az MTV alatt ment ez a Nickelodeon is gyerekcsatorna dolog. Hát nekik az volt a tervük, hogy uralják majd a gyerekfilmeknek a nézettségét, és akkor még ugye nem volt streaming, meg semmilyen internetes dolog. Minden program időben, ha a Ragrecet akartad nézni, akkor tudtad, hogy az hány órakor van. Megnézted a TV Guide-ba, a papíron, hogy ja, Ragrec este 6-kor játszódik, vagy délelőtt 11-kor, attól függ, hogy melyik műsorprogramban, és akkor próbálták ezt az egész napos gyerekcsatornát így beindítani. Tudod, rengeteg élőcselekményes dolgot is megvettek, ilyen beszélgetéseket tinédzserekkel, fiatalokkal, mindent olyat, amit úgy érezték, hogy ebbe a korkategóriába belefér. Akkoriban ez volt szerintem az egyik nagy különbség a Cartoon Network és a Nickelodeon között, hogy élőszereplős dolgok nem voltak a Cartoon Networkön, vagy csak nagyon-nagyon ritkán, és ezek a show műsor jellegű dolgok, ezek ott mentek. Így van. Mentek borzasztóan. Itt Magyarországon egyébként, nem tudom mennyit hallottál arról, hogy itt hogyan fogyasztották a tartalmat, na ez például egy óriási vízválasztó volt. Tehát volt, aki azt nem bírta nézni. Aha. Tehát az már annyira amerikai volt a humor, meg minden, hogy az már olyan túl sok volt itthon. Tehát mint olyan az ember így berakott egy kinenéskelt, akkor mondjuk azt így néztem mondjuk 1-2 részen keresztül, de ugye René Stimpynél mondtam, már a 4-nél már így minden agysejten elhalt, és így már nem tudta tovább nézni. És amiatt volt az, hogy sokan azt mondták a Nickelodeonra, hogy hát az, amin ezek mennek. Igen. Az annyira nem volt. Érdekes, hogy itthon az nagyon. Én úgy éreztem ezeken a élőszereplős dolgokon, hogy mindig, hogy azok nagyon odaszólnak. A rajzfilmek azok, tudod, ilyen univerzálisan működtek. Voltak jobban. Az inkább odaszólt azoknak az embereknek. Persze, hát néztük, mert az volt. Most ez ment műsoron, de ezt abszolút megértem. Egyébként nem tudom miért van bennem ez a folyamatos reflex, hogy felhasználom a Cartoon Network-et, valószínűleg a fiatalságom miatt, de úgy szegről végről Hanna-Barbaránál is dolgoztál, igaz? Igen, tehát ezért csak volt valamennyi közön oda is. Hát annyi közön volt, hogy amikor legelőször átkerültem Los Angelesbe, az Alvin azonnal szerzett nekem munkát a Hanna-Barbaránál. Lényegében csak arról volt szó, hogy körbe telefonált az összes kisebb, nem volt annyira nagy, a Disneyn kívül volt a Hanna-Barbera, talán a Filmroman, meg nagyon kevés ilyen stúdiók, akik nyomták ezeket a gyerekrajzfilm sorozatokat, és az első telefonhívásnál mondták, hogy jöjjek be, megmutattam a rajzanyagaimat, Pannonia, meg a svéd anyagaimat, tehát ott rögtön azonnal ajánlatot adtak, és bekerültem a Scooby-Dooba. Na most itt ugye megint az érdekes dolog, hogy én az egész rajzfilm karrieremet lényegében a 101 kiskutya című Walt Disney filmnek köszönhettem, mert ott döntöttem el, hogy én is animátor akarok lenni. Mikor beültem itthon a Budapesten egy moziba, és megláttam ezt a filmet, elvarázsolt annak a grafikai stílusa, meg hogy van megrajzolva, a koreográfia, a színészi játék, a mozgások, minden annyira nekem gyerekként varázslatos és mágikus volt, hogy hazamentem és próbáltam fejből lerajzolni a karaktereket, aztán mondtam, jó van, most már nagyjából úgy néz ki, de hogy a fenébe mozdulnak ezek meg? Hiába mozgatod a papírt magad előtt, ez csak egy rajz mozog talán, de nem jön életre, és akkor nem tanították még sehol akkor animációt Magyarországon. És akkor elkezdtem könyveket olvasni róla, és rájöttem, hogy ez ilyen mozgás dolog, meg hogy minél messzebb rajzolod a mozdulatokat egymástól, annál gyorsabb lesz a Tehát így elkezdtem saját magamat oktatni, nagyon amatőr módon, és közben rajzolgattam, és volt egy olyan lehetőség, hogy bekerülni a Pannonia filmstúdióba, és ott aztán a nagyobb mestereknél volt egy belső 6 hónapos intenzív kurzus, ahol megtanították az alaptrükkjeit az animációnak, tehát én ott tanultam meg. De visszamenve a 101 kiskutyára, hogy amikor
többször beszöktem, most elárulom a nagy csibészségem titkát, hogy nem volt természetesen gyerekként pénzem, és annyiszor meg akartam nézni a 101 kiskutyát, hogy egyszer megvettem délelőtt a mozijegyet, és utána mindig elbújtam a székek közé, vagy pedig ki kellett menni, ha megtalálta a takarítónő kizavart, akkor már tudtam, hogy hol megy ki az utolsó ember a hátsó kijáraton, és még mielőtt becsapódott volna az ajtó, visszaszöktem, csak azért, hogy 100-szor meg tudjam egy nap nézni a filmet, és így ámulva néztem, és akkor már ott megtanultam a krediteket is, hogy kik a fő animátorok, és úgy már fejembe volt, és amikor a Hanna-Barberához bekerültem, akkor ki más az én főnököm, mint a Bill Kyle, aki az egyik nagy híres animátor volt ebbe a filmbe, és én majd eldobtam akármit, ami épp a kezembe volt, hogy Úristen, a bálványom, aki miatt ülök most itt, ő vele kommunikálok, és neki kellett mindig az anyagot leadni, és ő mutatta meg nekem, hogy mit, hogyan, meg hogy a karakterek így, meg úgy, hát hogy elbeszélgettünk a szobába, és nyilván meg volt ihletve, hogy egy kis magyar gyerek ide kerül a keze alá, akinek ő volt a bálványa, tehát ez érdekes momentum volt. Furcsa dolgokat játszik veled, vagy játszott veled az élet, az biztos. De azért nagyon kevesen mondhatnak el ilyen fordulópontból, akár csak egyet is. Neked azért úgy játszott az élet, hogy sikerült ugye vele is találkozni, stb. Bocsáss meg, csak említetted a Pannonia Filmstúdiót. Ott a Mézga családon dolgoztál? Igen. Igen. Igen, hát voltak kisebb projektek is, belevontak egyedi filmeknek a bizonyos munkarészleteibe is, a Varsányi Ferivel is dolgoztam, ő akkor éppen ilyen mézas kalács-szerű animációt dolgozott, abba is besegítettem neki, meg fotózni, és kellett ezeket különböző szemszögökből, tehát így belefolytam nagyjából a közösségbe, de ott döntöttem el, hogy látva nagy mestereket, akik az én véleményem szerint sokkal tehetségesebbek voltak, mint én, legalábbis abban az időben, és nem tudtam elképzelni, hogy én valaha olyan fokon megtanulom az animációt, hogy én jobb legyek például, mint a Jankovics Marcell. És ebbe egy kicsit így bele rökönyödött az agyam, hogy mi is nekem az úti célom. Az egyetlen dolog az lehet, hogy én egy saját stúdiót alapítok, és még nálam tehetségesebb embereket veszek magam köré. Tehát ez volt nekem az alapötlet, és hála Istennek sikerült is. Igen. És igazából mondjuk szükséged is volt egyébként a bejárt útra. Nem tudom, hogy nagyon sokan, akik beszélnek az életükről, tudod, az állomáspontokat nézzük mindig, amikre visszanézve mindig úgy néz ki, hogy minden összejött. Amit te is mindig mondasz, mikor így interjúba szerepelsz, hogy hát pont szerencsésen érkeztél, még az elvállás is szerencsés volt, és pont találkoztál a Bill Kyle-al, stb. De ezek csak azok a fordulópontok, amikor úgy érzed, hogy minden összejön, de azért nem megy mindig minden simán. Most csak azért mondom, hogy mit üzenünk a fiataloknak ezzel az egésszel, hogy nem minden így jön ám össze azért, ilyen fantasztikus módon, ahogy mondod. De lehet, hogy akkor igen, hogyha nagyon-nagyon szereted, amit csinálsz, és nem hagyod az agyadat félre suhanni egy percre se, hanem mész az álmaid után, és így ezt mindig mondom, hogy ezzel én nem mondok újat, ezt már milliószor elmondták, de ha van egy álmod, van egy törekvésed, és nyilván, hogy szeretni is kell, nem azért csinálod, mert úgy látod, hogy az alagút végén egy aranybánya vár, vagy valami nagyon sok pénzt fog csinálni, hanem csak azért csináld, mert nagyon szereted, és az előbb-utóbb kifizetődik, és el fogod érni a célt. Bukfáncek lesznek, nagy hegyeket kell megmászni, és csapdába esel, és csak nem szabad föladni. Figyelj, amikor például a Netflixen, vagy akár még streaming csatornán megnézed azokat a sorozatokat, akik a nagy emberek, akik a Spotify-t, vagy az Apple company-t kezdték, mennyi mindenbe beleütköztek, vagy éppen az Elon Musk az elektromos autójával, hát ott meg akarták ölni. Mindenki gáncsolta jobbra-balra, és ő hitt magába, és verekedett, és ment előre. Tehát ez a titka, hogy nem szabad beadni a derekadat, menni, és addig csinálni, amíg egyszer csak oda nem érsz a célponthoz. Igen. Igen, ezt borzasztóan jól mondod, és igaz, hogy azt mondod, hogy nem mondasz újat vele, de ezt az ember szerintem nem tudja eleget hallani. Igen. Hogy
hogy mi az, amivel eléri a célját egy olyan valaki, mint például te. Mit gondolsz, mi történt volna veled, hogyha nem találod meg azt a valamit az életedben, amiért te ha nem látom a 101 kis kutyát, igen, akkor talán a Pinocchiót látom, és ugyanez a döntés. Reméltem, hogy ezt fogod mondani. Reméltem. Egyszer úgy is találkoztál volna vele. Úgy érzed egyébként, hogy ez elkerülhetetlen tényleg? Tehát, hogy ha valaki arra születik, hogy valamit csináljon, egyszer úgy is találkozik vele? Én szerintem igen. Igen, mert nálam például nem egy esetben történt ilyen, tehát a bálványaim közül majdnem mindenkibe belefutottam, és leginkább úgy, hogy nem én kerestem meg őket, hanem az élet összehozott velük, vagy pedig ők kerestek meg engem, ami nekem egy nagyon-nagyon csodálatos élmény és meglepetés volt nyilván. Igen, eléggé, nekem egy nagyon fenékre ülős sztori volt olvasni a Frank Zappával kialakult barátságodat, meg a szituációt, ahogy így kinézett, mert ugye te nagy rajongója voltál, és na ott például jó, nyilván azért tehát megelőzték ez dolgok, tehát letettél az asztalra dolgokat, mert valahogy meg kellett keressen, nem csak úgy random felhívott, de ő keresett meg téged, igaz? Igen, így van. Miről akart veled beszélgetni? Ő nem tudta, hogy én nagy Frank Zappa rajongó vagyok nyilván, hanem látta a Simpson sorozatot, és látta, hogy mi valószínűleg elvezetett ott a Highland Avenue-n a mi stúdiónk előtt, és látta a logót, és fölismerte a Simpson vég címen a mi logónkat, és akkor szólt a feleségének, hogy találd már meg ennek a stúdiónak a telefonszámát, és akkor csöngött a telefon az irodámba, és mindenki tudta, ugye, hogy én Frank Zappa rajongó vagyok, és a titkárnő mondja, hogy Gábor, Frank Zappa van a telefonon. Ja, hagyjad a hülyeséget délutánra, még kora reggel van. De aztán ugye, amikor fölveszi az ember azt a hangot, nem lehet utánozni, és akkor majd eldobtam a telefont, és 10 perc múlva lényegében ott volt az irodában. Mondta, hogy Gábor, imádom, amiket csinálsz, és hogy mikor találkozhatunk. Hát mondom, bármikor. Azt mondja, jó, ha ott vagyok 10 perc múlva, mondom, oké. És 10 perc múlva megjelent az egész családjával, és akkor csak 150-en voltunk abban az épületben, a Simpsonon dolgoztunk. Ez a férfi, ez végigjárta az összes asztalt, és mindenkivel kezet fogott, bemutatkozott, hogy Frank Zappa vagyok, imádom, amit csinálsz, csináld tovább így. És ment asztalról asztalra. Tehát erre képes volt a Frank. Eszméletlen figura volt. Az biztos, hogy különleges ember volt, de nagyon tetszett neki, amit csináltatok, de tényleg. De amúgy tényleg egy rettentő furcsa figura volt. Én magam amúgy nem tartom olyan Frank Zappa rajongónak, de nagyon sok minden van, ami nagyon-nagyon jó tőle. Nekem így idősebb barátaim mutattak tőle, és azért jó. Azért jó. Én nem tudom, hogy nekem így a korábbi, az ilyen 60-as évek vége időszak volt, az volt így a Hot Rats, stb. Azok voltak, amik nagyon bejöttek. Igen, az a jazz rockos, meg mert ott kevert klasszikus minden. Aztán később meg egyre jobban keverte az orchestral musicot. Igen, volt egy nagy váltás, és nekem utána már annyira nem, nekem ott előtte volt az, amikor tudod, ezeket a jó kis balladás, hosszú, tudod, amikor tudod, hogy kétszer is ránézel a cuccra, amit hallgatsz, hogy ez még mindig az a szám. Tudod, és akkor igen, már 8 perce megy. Igen. De amúgy nem, amúgy nagyon nagy zseni volt, tehát emlékszem arra az időszakra, amikor írt egy marha nagy szimfóniát a London Symphony Orchestrának, és azt a szkeptikus hozzáállást, amikor a nagy klasszikus zenészek mondják, mit akar ez a hülye amerikai rockzenész, azt hisz, hogy mindent tud, és megkapták a kottát, és elájultak. Azt mondták, hogy ez egy zseni. Hát ez hogy írhatta le? És alig tudták lejátszani, és amikor megjelent, és ez mindent fejből tudott, megfogta azt a kis pálcát, és elkezdte azt a életében nem csinált klasszikus zenét, és ott magabiztosan fölállt a kis pálcával, és elkezdte irányítani, és mindenki először félrehúzott, többször föl, mert nem hitték el, hogy ilyen lehetséges, hogy ennyire intelligensen ért a komoly zenéhez is az, aki ilyen baromságokat is tud énekelni, elektromos gitárral és szarkasztikus vicceket kiabál be a száma közepén, ugyanakkor megír egy Stravinsky-vel egyforma minőségű klasszikus darabot. Tehát nem hittek a fülüknek, a szemüknek, és utána nagyon nagy tisztelettel mindenki Frank Zappa hódoló lett. Ezután elkezdték hallgatni a többi munkáit is, hogy ez a zseni milyen irányból jött,
miatt érkezett idáig. Tehát nagyon érdekes figura volt, az biztos, nagyon sokszínű. És engem pontosan azért inspirált, mert ő se követett semmi standardet. Tehát ő kevert mindent. A blues-t, a rock and roll-al, a jazz-t, a klasszikussal, az elektronikát, az avantgard, mindent összebugyolált, és neki pontosan az volt a zenei stílus, amikor megkérdezték tőle, hogy mi a titka a zenei stílusának, azt mondta, hogy akármit, akármikor. Ez volt neki a zenei hozzáállása. Tehát nem volt határtalanság lényegében. Akkor is hatással volt ő rád, miután megismerted? Hogy a fenében? Akkor talán még jobban, mert akkor behívott minket olyan sessionökre, amiket ott mixált előttünk a kis stúdiójában, és láttuk azt az adottságot, azt a hozzáállást, azt a profi dolgot, hogy minden mennyire rendszerezve volt, és senkiben nem bízott meg, mindent ő kezelt, ő raktározott, ő írt mindent, ott összeveszett a lemezstúdióival, és onnantól kezdve a saját anyagát csak ő adta ki, és nagyon rendezett volt, éjjel-nappal dolgozott. A felesége mondta, hogy látta éjjel is, amikor alszik, akkor is ritmusra rugdalozta a pokrócot, mert akkor is szerintem álmodott valami új számot. Elképesztő. Elképesztő. Nem is tudom, hogy hol olvastam egyébként azt, hogy akartál vele dolgozni, nem? Igen, és sikerült is egyébként, nem azon a vonalon, amennyire elképzeltük, mert például amikor Duckman sorozatot gyártottuk, akkor mondtam neki, hogy akarom, hogy te írd a zenét. Abba a pillanatban belement, csak amikor megtudta, hogy micsoda munka az, hogy neki egy félórás shownál például minden mozdulatra külön komponálni kell, hogy odaférjen arra a kockára, vagy arra a moodra, tehát arra, hogy mondják magyarul? Hát ilyen hangulatra, és ez nagyon idő, és nem volt neki ideje, és azt mondta, hogy Gábor, megígértem, most nem tudom ezt megcsinálni, de azt tudom neked mondani, hogy odaadom az egész library-met, és abból te válogass ki, ami éppen oda illik, azt oda használ, úgy használod, ahogy akarod. És ez nekem egy marha nagy öröm volt, és itt még olyan számokat is nyilván meghallott az ember, ami ki se jött még a publicba, és olyan dolgokról lehetett válogatni, ami varázslatosan pont beleillett. Aztán voltak olyan részek, amire semmit nem találtunk, és akkor volt az, hogy a Drew Newman nevezetű nagyon jó, ügyes kompózer töltötte ki a többi részeket, de a Franknak a zenéje dominál, nem 80%-ban a Duckmannél. Én azt láttam a könyvben, hogy végül albumborítót. Igen. Azt te csináltad neki? Igen, egyébként? Hát a legutolsó albumának a borítóját én csináltam, szegény rá pár hónapra elhunyt. Nagyon szomorú voltam az a pillanat, amikor megtudtuk, pont ott ültünk Arlinnal, és nem volt ott, amikor mondta, hogy gyertek át 6 órára, munka után mutatok valami új számot, megérkezünk a kis stúdiójába, és ott ülünk a mixing pult előtt már jó fél órája, vagy 40 perce, és a Frank sehol. És akkor mondja a felesége, hogy már Frank úton van, most jön vissza az orvosától, és akkor újságolta el a Frank, mikor belépett, hogy hát gyerekek, sajnos nincs sok jó hírem, úgyhogy most le is kell azonnal ülnöm dolgozni, és mondjuk, hogy mi van? Azt mondja, hát az orvosom most mondta, hogy már csak 6 hónapon van hátra, úgyhogy ne haragudjatok, most nem nagyon beszélgetünk másról, de nekem itt el kell kezdeni rendezni a zenei gyűjteményemet, és hát ez nagyon fájdalmas volt. És még akkor is ennyire benne volt, hogy nem is láttad, tehát, hogy a munkájára gondolt, és arra, hogy be kell fejezni a dolgait? Így van, azt mondja, most nagyon sok dolgom van, mert csak 6 hónapon van, ezt mind rendszerezni kell, és katalogizálni, meg igen. És akkor, hát még előtte szólt, hogy ő szeretné a legújabb albumának a borítóját, ha én csinálnám, hát akkor még senki nem tudta, hogy ez lesz az utolsó olyan albuma, amit még az élete alatt jelent volna meg, és hát ez nekem marha nagy nyilvánvalóan megtiszteltetés és örömöt okozott, hogy én csinálhattam, és annyira akartam őt, hogy mondjam, elvarázsolni, vagy annyira akartam, hogy tetszen, amit csinálok, hogy vittem neki 3 verziót, és nézze 3 verziót, és azt mondja, de jó, kiszúrtál velem. Én azt hittem, hogy egyik se tetszik neki, és azt mondja, mert mind a 3 tetszik, hogy fogta, és mind a 3-at fölhasználta a külső, belső vagy hátsó borítóra, de
Ő egy nagyon-nagyon imponáns figura volt az életemben. Nem tudnád letagadni, hogy te csináltad azt Hát az nem, albumcovert, egyáltalán nem. Én kíváncsiságból, tudod, így a könyvben így ki van nyújtva, tudod, Igen. ez a dolog, és akkor direkt így megnéztem, tudod, ebbe a kis cover art formátumba, így ránéztem, és mondtam, így messziről ordít róla, hogy te csináltad. Jó, az sikerült egyébként nagyon. Mondom, engem nagyon meglepett, hogy én nem tudtam erről, hogy ti jóban voltatok, de az biztos, hogy jól megtaláltátok egymást, mert ez mondom, különleges ember volt ő is. Elképesztő. Azt mondd meg nekem, mert ugye én tudod úgy álltam neki, amikor megtudtam, hogy veled fogok beszélgetni, mindent láttam, hogy csináltál, mondom, atya ég, hát ennél komfortosabb dolog nekem nem kell. Aztán elolvastam a könyvet, elkezdtem nézelődni, és rájöttem, hogy a felét sem tudom annak, amit csináltál. Tehát most egy dolog az, hogy rendeztél filmeket, ami nekem olyan volt, hogy tényleg? Na mindegy. De ha már Frank Zappánál járunk, neked lemezkiadód is van? Volt, igen. Volt. Igen. Ezt is csak úgy olvastam el, hogy tehát ezzel is te így akartál foglalkozni? Mert a zene engem nagyon elvarázsolt, és olyan, mint az oxigén. A film és a zene nekem, ami engem éltet, és nagyon-nagyon szeretem nem csak hallgatni, de csinálom is. Tehát én nem hívom magamat zenésznek, mert inkább úgy nevezem magam, hogy hangokkal festek vagy rajzolok, mert tudod, a manapság a komputerprogramok nagyon megsegítik azokat, akik zeneileg nem annyira képzettek, mint például a nagy mesterek, vagy a nagyon jó zenészek. Én hiába jártam 8 évig zeneiskolába, tehát nagyon alapok rám ragadtak, de én legtöbbször inkább lógtam a zongoraórákról, ezért is voltak nekem otthon problémák, mert apám, mikor megtudta, akkor annak nem nagyon örült, és de viszont rám belém rögződött ez a zene imádat, zene szeretet. És az animáció és a zene között nagyon-nagyon sok hasonlóság van, és az egyik nem tudna a másik nélkül meglenni nyilvánvalóan, mert a ritmus, a mood, a hangulata az egésznek, az, hogy mennyire benyomást tud valakire kelteni egy zenének az erőssége, egy hangulata, ez ugyanúgy a filmnél is, meg a rajzfilmnél is van, hogyha nem kapod el az érdeklődését, akkor sok értelme nincs, akkor lényegében csak magadnak csinálod a dolgokat. Az kell, hogy megtalálj egy olyan mezőt, ami művészileg is kielégít téged, de ugyanakkor másokat is vagy szórakoztat, vagy valami élményt ad nekik agyilag. Itt egyébként ebben tehát saját dolgaid is voltak ebben. Tehát nem csak úgy értem, hogy most művészeket gyűjtöttél, és akkor az ő zenéjüket adtad ki, hanem te is önmagadtól is zenéltél, nem csak... Igen. Hát ha jól emlékszem, több mint 30 albumot csináltam én saját magam, ami kimondottan úgynevezett szólóalbum, amit lényegében én a komputeren, keyboarddal és úgy rakom össze. Inkább ilyen, hát kint úgy hívják, hogy EDM, tehát elektromos dance music, de az én számaimra kevésbé lehet táncolni, inkább ilyen mood, majdnem, hogy ilyen score-szerűség. Tehát, hogy leülsz, és akkor így elvarázsol és elvisz esetleg egy valamilyen képzeletvilágba, de ilyen elektronikus dolgokat csinálok, és eléggé próbálom követni a trendeket, úgyhogy abszolút nem a komerciális dologba, tehát én soha nem azt nézem, hogy mi a top 40, hanem inkább, hogy mi a tendencia a legmodernebb elektronika zenébe, és azokat a művészeket próbálom hallgatni. Te olyan szinten a jövőben nézel ezzel a dologgal kapcsolatban, hogy én belehallgattam ezekbe a zenékbe, hát nekem nagyon jövőbe mutató. Mint olyan, nekem annyira, tudod, így olyan, tehát távol áll tőlem ez a stílus egyébként, de nem tudtam eldönteni, hogy ez a lényeg, vagy hogy nem tudtam mit kezdeni a gondolattal, hogy te még ezzel is foglalkoztál. Mert mondom, ezért is mondtam az elején, hogy egy kicsit tömény ez a könyv. Igen. Egyébként, mert mondom, azt sem tudtam soha, hogy rendeztél a filmeket. Nekem ugye a Walt Disneyvel közös ez a Bridge of Terabithia. Igen. Ja, Híd a Terabithia földjére magyarul, így van. Bridge to Terabithia. Terabithia. Mindig Terabitának mondtam, mert mindig bajom van ezekkel. Én azt a filmet láttam, tehát fogalmam nem volt, hogy te csináltad. Igen, mert nem nézed a kreditet. Az a baj, igen, tehát lehet az a baj, nem nézem végig a kreditet. Még nem létezik, hogy ne ismertem volna fel a nevet, mondom, annyira rajzfilm után láttam, hogy szörnyű. De azt nem tudtam, hogy te csináltad. Hogy a filmrendezéshez hogy kerültél közel?
Hogy van időd Hát rá? ez ugyanaz a kategória lényegében, ha szereted a rajzfilmet, a filmet, a struktúrát meg kell tanulni mindegyik formába. Úgyhogy szerintem, aki nagyon jó rajzfilmet tud strukturálisan letenni, és van minősége, van dramaturgiája, jó a sztoria, az én szerintem eléggé könnyen át tud csöppenni az élő cselekményes filmeknél, mert az én véleményem szerint még könnyebb egy élő filmet megcsinálni, mint egy minőségű rajzfilmet. Rajzfilmnél úgy mindent kell csinálni, ami az élőfilmnél, de ott még le is kell tudni rajzolni, el kell képzelni a színészi játékot, az arckifejezéseket, a mozdulatokat, a dramaturgiáját, a koreográfiáját a mozgásnak. Tehát ez nagyon-nagyon komplex műfaj a rajzfilm. És hála Istennek most, hogy mivel a komputernek a segítségével ezek a háromdimenziós CGI filmek már több pénzt generálnak a mozikban, mint az élőfilmek, most nagyon-nagyon kezdték megbecsülni ezt a műfajt. Akkor, amikor én nőttem föl a 70-es, 80-as években, akkor ez még nagyon gyerekcipőbe járt, és lenézték. Azt hitték, hogy ez az élőfilm alatti akármi próbálkozás. Hát ezek nem tudnak igazi színészeket, csak lefirkálják őket címmel, volt ez a műfaj elskatujázva. És most megfordult a kocka, mert majdnem, hogy jobban becsülik a nagyon nagy pénztermelő Pixar filmeket, mint amit a Disney csinál például élő verzióba. Hát a Pixar filmek sokkal sikeresebbek. Milyen érdekes, hogy ezt mondod, nem is gondoltam, tehát ezt nem gondoltam végig, de teljesen logikus. Igen, hogy mindig egy ilyen másodrendű dolog volt a rajzfilm, amit tudod, a gyerekek Igen. néznek, stb. És az igazi teljesítmény ez volt, és tényleg, hogy annyira olyan szinten sikeressé váltak egyébként manapság már az animációk, hogy hát tulajdonképpen még a Disney élőszereplős dolgai is tulajdonképpen animációk, azok is csak ugye már ilyen rendkívül életszerűek. De te hogy élted meg egyébként ezt a nagy CGI váltást, amikor bejöttek tőled ezek a 3D animált dolgok a klasszikus animációhoz képest? Én örültem, hogy van egy váltás, csak az én stúdióm annyira beállt egy bizonyos stílusra, amiről minket fölismertek, hogy én nem voltam, lehet, hogy ösztönösen is, vagy direkt fölkészülve a váltásra, mert gyártottuk ilyen, hogy mondjam, futószalag-szerűen, remélhetőleg most nem a minőségről beszélek, hanem maga a mennyiségről, hogy például Dél-Koreában több ezer ember dolgozott nekünk kifestéssel, meg ott vették föl a nagyon régi Oxbury kamerákkal ezeket a sorozatokat. Ma meg már ugye nyilvánvalóan tudjuk, hogy ezekre már nincs szükség, a kifestésre sem, meg a nagy Oxbury kamerákra, amik lefelé, és így egyenként ugye több réteges szelt, így egyenként kellett lenyomni nagyon nehéz üveglappal a tetején, hogy összenyomja ezeket, hogy ne látszódjanak az árnyékok a különböző rétegek között. Nagyon nagyobb babra munka volt. Most meg a komputerben ez megy, és így hát ez a váltás nyilvánvalóan, hogy nagyon időszerűen kellett, hogy bejöjjön előbb-utóbb. Az én stúdióm nem erre állt föl, és akkor úgy éreztem, hogy én nem akarok ezekkel a stúdiókkal versenyezni, akiknek már évekkel előbb már elkezdték ezeket fejleszteni, és már nagyon komoly fokon álltak. Én akartam tartani a mi stílusunkat, arról voltunk híresek, és emiatt is volt az, hogy amikor a Nickelodeonnal megszűnt a szerződésünk, hogy én elhatároztam, hogy én ezt most nem kezdem el újra, nem kezdek megint egy újfajta stúdiót építeni, az egész struktúránk, az összes művészeim olyanok voltak, hogy kézügyességük volt, nem komputer technikai tudásuk, és én erre nem voltam képes váltani megint. És nem is érdekelt igazából, mert akkor kezdtek el cibálni, hogy rendezek élőfilmeket jobbra-balra, és akkor úgy éreztem, hogy ez nekem kicsit izgalmasabb, mint egy új műfajt az animációban megint elkezdeni. De ettől függetlenül szereted ezeket a tartalmakat? Tehát most azt mondom, mondjuk egy Pixar mesét, vagy ilyesmi. Attól függ, hogy melyiket. Ott is vannak nagyon minőségű és jópofa dolgok, aztán vannak olyanok, akik már saját magukat ismétlik, azokat már kevésbé, mert már láttam, hogy 5-6-szor ugyanarról
a borjúról húzzák le ugyanazt a bőrt, tehát ezek már egy kicsit unalmasak nekem, de ilyen kimagasló jobb dolgok, meg hát a konkurenciától is, ugye, például a Lego Movie, vagy pedig a Spider-Verse, hát a Spider-Man vs. Spider-Verse, ezek meg a Netflixen volt ez a Klaus nevezetű produkció, ezek engem fölcsigáznak, mert mindig valami újat, érdekeset, frisset próbálnak mutatni, ezeket nagyon szeretem. Igen, az Into the Spider-Verse, amit említettél, az tényleg egy nagyon egyedi és iszonyú tudással, és iszonyú profi módon meg van csinálva, és le a kalappal. Ezt a fajta animációt, egy magadfajta, aki ezt lélegezte annyi éven keresztül, ezt azonnal érzi, igaz? Így van, így van. Ez nagyon-nagyon minőségű, és újat tesznek le az asztalra, ezt nagyon tudom értékelni, és friss a gondolkodásuk, jó a ritmusuk, és minden vonatkozásban megállják a helyüket, art directionbe, frissességben, mindenben, le a kalappal, ezeket nagyon szeretem. A Disneynek csináltad a Heat Terabitába filmet. Ez volt egyébként a legnagyobb produkció, amivel foglalkoztál? Mármint a te olvasatodban. Élőfilmben? Élőfilmben. Hát lehet, igen. De nekem az volt az első, amit így olvastam azok közül, amiket készítettél, hogy igen, ezt tudom mi. Igen. Hát kb. Ugyanakkor a költségvetéssel volt a Warner Brothers film, amit utána csináltam az angoloknak, az angol Warner Brothersnek a Holt hercegnő, vagy pedig a Moon Princess, ez vagyis, hogy mi is volt, ennek volt még több fajta címe. Secret of Moonacre, igen. Az volt az eredeti könyvnek a címe, és akkor ebből lett a Moon Princess, vagy pedig a Holt hercegnő, ahogy itt van. Azt itthon forgattam egyébként. Magyarországon. Igen, de most érted, ezért ez mégiscsak, tehát hogyha a Warnernek is dolgoztál, a Walt Disneynek is dolgoztál, csak sikerült szegről végről a Walt Disney is, látod? Így van. Tehát, hogy hiába csak úgy szegről végről, de lassan azért elért ez is egyébként. Ilyen extrém sztorikról olvasgattam a könyvben, amik vannak. Nem tudom, én nem akarlak ezzel mindig bántani, de talán a Jack Nicholson a sztori ölt meg engem a legjobban egyébként. Tehát te a szomszédja voltál? Hát úgy, hogy ő az út túloldalán lakott, tehát nem közvetlen melletti szomszédom volt, de pont velem szembe volt a háza. Igen, és hát ugye a barátaim sokszor azzal cukkoltak, hogy hallottad a Sikolyt, mikor a Roman Polanski ott volt? Azzal a lánnyal. Nem tudom, miért nevetek most, ez nem olyan szép dolog, de igen. Igen, de mondom, nem hallottam, ahol messze van a Jacknek a háza, de lehet, hogy pont otthon voltam akkor. Hát úgy kell elképzelni, mint ezen a képen, hogy az egyik oldalon van az én házam a Jacknek, a másik oldalán is ott van ez a Mulholland Drive, és ott nagyon be van nőve pálmafákkal minden, úgyhogy a házat nem is látod. Tehát nem az, hogy kinéz az ablakon, és látod a Jacket mossa a fogát az ő ablakába, erről szó se volt. Nagyon ritkán találkoztunk, vagy talán majdnem, hogy évek alatt talán egyszer vagy kétszer láttam. Ugye hát a könyvben benne van ez. Erre egyébként megmondom őszintén, szinte alig emlékszem, mert azon a partin én eléggé be voltam csípve, de a barátok mondták el, hogy fönt van a Jack a kutyáddal, mert a kutya megszökött és visszahozta. És akkor mondom, hogy hívjátok le egy bográcsgulyásra, vagy valami, vagy egy pálinkára. Aztán igazából nem jött le, mert csak a kutyát hozta vissza. Biztos mérges volt. Lehet. Pláne hallva azt a nagy zajt, amit ott lent műveltünk az udvarba. Egyébként a Mulholland Drive-ot mi meg is akartuk nézni, amikor először kint voltunk, azt hiszem, és meg is néztük, és tényleg egyébként olyan szinten, hogy az ott átautózó emberek semmit nem látnak ebből, tehát még kitalálni se tudják, hogy ki mint merre lakik ott. Így van. Kint egyébként tartjátok ezeket a dolgokat? Tehát pörög a gulyás, meg a pálinka. Hát a pálinka az megy, ugye, de hát ott árulják is nagyon meg hát az összes barátom, mikor jön Magyarországról, első dolog, amit hoznak, egy jó kis üveg házi pálinka. Igen. Hát olyan erős néha, hogy azokkal akkor kocsiba betöltöd, és elmész 50 kilométer. Igen. Több helyről hallottam, többek között, ami engem így érintett is, hogy én először egyébként úgymond veled, nem a rajzfilmeken keresztül találkoztam, mert akkor még nem tudtam, hogy te ki vagy, csak láttam egy magyar nevet, ami gyanús volt, hogy Gábor Csupó az magyar, hanem én még
A Vahorn produkción belül volt ez a Cadillac Drive. Így van. Ugye így akkor van. nagyot ment itthon a Fábri Show, mindenki Igen. ismerte, és amikor a Cadillac Drive-ot vetítették itthon, akkor abban te benne voltál. van. És nekem az volt az első, nem tudom hány éves voltam akkor, amikor így összekötöttem a kettőt a fejembe, hogy ez te vagy. Mert ott mondták, hogy Simpsons, jó, persze, igen, Simpsons, értem én. Tudod, az olyan volt nekünk, olyan Igen, távoli dolog, igen, hogy igen. te dolgoztál rajta biztosan, de az, amit minden nap néztünk, az megvolt. És én akkor kapcsoltam össze, és akkor ott arról volt szó, hogy te ott így a magyar közösségnek azért elég aktív tagja voltál. Ez mai napig így van egyébként? Így van, így van, így van. Sajnos a Covid ugye ebben rendesen beleszólt. Volt egy olyan összejövetel nálunk, hogy minden kedden, vagy nem, bocsánat, minden csütörtökön mozivetítés, valami új vagy érdekes filmet, amit vagy Blu-ray-en, vagy DVD-n, akkor még amikor legelőször elkezdtük, akkor nem is a streaming csatornákról néztük, hanem nekem volt egy nagyon-nagyon komoly Blu-ray gyűjteményem, és olyan filmeket vadásztam le, voltak olyan nagyon extrém boltok, ahol ilyen nagyon művész filmeket lehetett, meg a Criterion Collection belül, amik kimondottan a művészfilmekre álltak rá, tehát mindig olyan filmet próbáltam vetíteni, ami tudom, hogy izgalmas lesz művészileg, de nem lesz unalmas, és amit nem lehet a mozikba éppen megnézni. És van egy vetítőtermem, és ott gyűltünk össze mindig, és ott vidámkodtunk, meg hát szóval előtte mindig van egy kis borozás, focintozás, jó kis vacs, és utána beülünk, nézünk egy jó filmet. Ez egy ilyen nagyon jó kis szokás volt. Sajnos a Covid ezt szétrobbantotta, és azóta nagyon nehéz, meg sokan visszaköltöztek Magyarországra. A Covid miatt sokan hazajöttek? Nem csak a Covid miatt, hanem amióta a stúdióm lényegében megszűnt az animációs részleg, nagyon-nagyon sok művészbarátom nem maradt ott, és hazajöttek Magyarországra, és lényegében ez volt az a nagy tömeg. Most is van egy jó pár nagyon tehetséges magyar kint, akikkel így összejövünk. Ott van például Pados Gyuszi, aki egy nagyon tehetséges cinematográfer, ő neki most nagyon szépen fölment a karrierje. Nimrod Antal is kint van Los Angelesben, vele is szoktunk összejönni ilyen kisebb rendezvényeken. Meg van egy ilyen kisebb társaság, akit ugyancsak vagy a film, vagy a zene érdekel magyar közösségben. Úgy gondolom, szakmáztak, meg egymás véleményére Így hagyatkoztak. Igen. Nem, nagyon érdekes egyébként. Én nem tudom, én úgy örültem neki, mikor hallottam, hogy tudod, így nem, tehát az itthoni dolgoktól azért annyira nem távolodtatok el. Szoktál is hazajárni egyébként. Így van. Nem tudom, hogy milyen gyakran van időd, de akkor csak kikapcsolódni jársz haza, vagy munkába is? Hát leginkább próbálok csak azért hazajönni, hogy barátokkal találkozzak, meg Budapest mindig hiányzik az embernek, mikor elmész egy hosszabb időre, és én igazából ugye tudod, kint lakom Los Angelesben, és egy évben minimum egyszer hazajövök. És van is egy föntartott lakásom Budapesten, amit nem adok ki, csak saját magamnak van berendezve, úgyhogy én, ha egyik délután eszembe jut, hogy megyek Magyarországra, még egy bőröndet se kell összepakolnom, mert minden van itt, ruhám, minden, csak felugrok a gépre egy hátizsákkal, vagy még annyival se, és itt tudok lenni teljesen komfortosan berendezve, vár a itthoni paradicsom. Kicsit megfordítva a dolgokat, mi is voltunk többször kint, és megmondom őszintén, hogy a magunk fajtákat, akik tudod, ilyen nagyon tekesek, meg nagyon úgy fogták fel az életet, ahogy azt a 90-es években a tévében láttuk, hasonlók, nagyon vonzó Amerika, és amikor mi megláttuk, és úgy elkezdtük élni például azt, hogy Kalifornia miről is szólt, egy kicsivel több idő után, vagy a sokadik alkalommal, akkor minket is elkapott nagyon ez az életérzés, és meg tudom érteni, hogy téged is ennyi minden megfogott benne. És nem tudom, én megmondom őszintén, nagyon, nagyon nagy aggodalommal néztem a Covid alatt történteket, hogy ki mi a helyzet. Különösen sok szót hallottam Kaliforniáról és Los Angelesről. Nagyon rossz a helyzet. Sok Most minden arra változott? gondolsz, hogy kihasználták sokan azt a helyzetet, hogy nem kell dolgozni, vagy pedig, hogyha nincsen munka lehetőség, akkor betörni a kirakatokat, mindent kirabolni erről. Nem csak erről. Nyilván ez is része a dolognak, de azt hallottam, hogy a hajléktalan probléma az viszonylag komoly lett, vagy komolyabb lett, mint volt, illetve rettentő sok minden bezárt. Tehát, hogy a Covid-ot nagyon kevés, például a vendéglátóegység hasonló. Igen, nagyon-nagyon sok helyen. Hála Istennek most azt érződik, hogy nagyon
nagyon lassan kezd minden visszaszivárogni, helyreállni. Például Szente Mónikán, ahol nekem van egy irodám, ott van egy úgynevezett harmadik utca, sétáló utca, Third Street Promenade-nek hívják, és amikor a rögtön a Covid, hát még azt sem mondhatjuk, hogy már is 100%-osan vége van, de hogy úgy érezzük, hogy már nem kellett maszkba járni, meg minden végig sétáltál azon a nyüzsgő sétáló utcán, ahol hemzsegtek a jobbnál jobb boltok, minden, annak a 70%-a be volt zárva, és ki volt írva, hogy for lease, és kihalt az utca, akármikor mentél, még hétvégén is esténként az utca végén talán egy kis kocsma, söröző nyitva volt, és góztan az egész. Most nagyon megváltozott. Most, minthogyha mi se történt volna. Mindenki visszajött, és most már nem lehet helyet találni. Tehát hála Istennek visszaszivárgott az élet. És ezt mondjuk csak erről a helyről tudom legjobban illusztrálni, de szerintem ez eléggé Los Angeles-en jellemző, hogy most kezd visszaállni a megszokott. A hajléktalanokkal kapcsolatban pedig az, hogy tényleg az ottani város mindent megtesz, hogy ezeket segítse, meg a tisztaságot rendbe hozza, mert sajnos a hajléktalanokkal nem csak az a baj, hogy ott alszanak az utcán sátrakba, hanem nagyon sokan nincs lehetőségük a tisztálkodásra, és egymásnak terjesztik a baktériumokat, rengeteg betegség van, és ezt tényleg meg kellett oldani, úgyhogy most építenek nekik rengeteg olyan kis házacskákat, bódékat, ahol meg tudnak húzódni, és vannak zuhanyozók. Tehát ezt a város most próbálja okosan vagy ügyesen kezelni. Nem egyszerű, ugye, mert ez rengeteg pénzbe is kerül, de én például most évekkel ezelőtt voltak olyan helyek, ahol átvezettél, és mindenfelé hosszú sorba, majdnem 1 kilométer hosszan sátrak, és láttad, hogy ott heverésznek, és sokan narkóznak, meg, tehát próbálják az életüket kicsit enyhíteni mindenfajta drogokkal, vagy alkohollal, és ez most már nagyon keveset látni, hála Istennek. Tehát próbálják őket kicsit komfortisottani. Hát jó ezt hallani egyébként, én megmondom őszintén, hogy tényleg aggódtam, meg mondom, el is kezdett bennünk lejátszódni, tudod, olyan sokan, akik ugye rettentő sok celeb, vagy celebritás elhagyta Los Angeles most így az elmúlt időszakban, pont a hasonló dolgok miatt, vagy a politikai gondolkodás miatt, teljesen mindegy, és ugye tőlük volt hangos az utóbbi években az internet, hogy micsoda a végzetébe menetel, úgymond Kalifornia az ottani vezetés és egyéb dolgok miatt, és én csak aggódtam, hogy egy hely, ahol amúgy nagyon szeretünk lenni, lehet, hogy soha többet nem lesz olyan. De akkor azt mondod, hogy nem. Hát, ezt is csak túlzása, mint a sajtó. Hát figyelj, a probléma mindig ott van, csak próbálják egy kicsit jobban kezelni. Mostanában szintén ilyen jövőbe mutató dolgokkal foglalkozol. Engem megmondom őszintén, hogy egyrészt meglepett, hogy nyitottatok egy új stúdiót, aki kifejezetten NFT-kkel foglalkoztok. Igen. Másrészt meg adja magát a dolog, hiszen azért tehát, hogy egy nagyon felismerhető stílusban. Megmondom őszintén, nem is nekem jutott eszembe, hanem kezdtek levelek jönni minden irányból, Twitteren, Facebookon, meg e-mailen, megtaláltak, meg leginkább a fiamat is, aki évekkel ezelőtt elkezdett a Twitteren ezzel kapcsolatban, bitcoinba, meg mindenbe belement, és kezdett vásárolni NFT-ket, és bekerült ebbe a communityba, és ügyesen csinálta, mert ő annyit megtanult felőle, hogy kell jó pénzt csinálni, ő megvett bizonyos NFT projekteket, vagy artokat, és ügyesen megforgatta, és pillanatok alatt nagyon nagy pénzeket csinált. És akkor valahogy így nem is azt mondom, hogy nevet szerzett magának, mert sokan fölismerték a csupó névről, hogy valószínűleg van valami köze, és mikor kiderült, hogy a fiam, akkor elkezdték neki
több ezer levéllel ostromolni, hogy miért nem beszéled rá apádat, hogy miért nem csináltok egy közös projektet, egy NFT projektet. És akkor a Brandon engem elkezdett hívogatni évekkel ezelőtt, hogy Dad, everybody wants you to do NFT, és akkor mondom, én azt sem tudom, hogy mi az, adjál békén ezzel hülyeséggel, mondom, hogy mi az, hogy egy rajz, és abból 10 000 layert el kell adni, mondom, én nem tudok 10 000 layert rajzolni. Mi azt megoldjuk, a komputer megoldja mindent, tehát rábeszélt, és akkor kezdtem utána nézni, kicsit beletanultam, és majdnem, hogy azt mondom, hogy egy kicsit megszerettem azt a verzióját, ami egy kicsit újabban viszi tovább a kreativitásomat. Tehát ez egy ismeretlen út volt számomra, és az újabb generáció valahogy így sínre tett engem, és most egész elkezdett érdekelni a dolog, és rájöttem, hogy ugyanúgy lehet ebbe kreatívan működni, és elkezdtem őrült figurákat rajzolni, és nagyon ügyesen és sikeresen beindult az egész. És ezzel az Inkhead Studióval nekünk az a célunk, hogy behozunk más művészeket is, nem csak engem, hanem hogyha mi ezt úgy megépítjük ennek a platformját, hogy ez tényleg működik, és tényleg már másfél éven nagyon-nagyon komolyan több szakember nagyon ügyesen építgeti nem csak a websájtját, hanem a streaming részét. Tehát egy nagyon komplex, iszonyúan sok munka van mögötte, és itt fogunk bemutatni újabb NFT projekteket. Ez a legelső, amivel debutáltunk, ez volt ez a Cosa Monstra, ilyen monsterekről szóló sztori, és ki kell találni nem csak karaktereket, hanem egy background sztorit is, hogy miről van szó, és kitaláltuk, hogy olyan gangster szörnyekről van szó, akik igazából a jó oldalon állnak, és ők vadásszák le a kriminális human, rosszindulatú embereknek az aktivitását. Tehát van benne egy ilyen kicsit természetvédelmi dolog is, hogy azok ellen mennek, akik kárt tesznek a földgolyónak, vagy egymásnak, itt embereknek. Tehát van egy ilyen fordulatos twist az egészben, és eléggé sikeresen beindult, és most folytatjuk, rengeteg új ötletünk van, és ezek már meg vannak építve, csak várjuk azt a mozdulását ennek a területnek, amikor kicsit jobbra fordul az ekonómia, meg minden, mert ugye arra is oda kell figyelni, hogy most az embereknek tényleg meg kell nézni, hogy mire költik a pénzt, és lehet, hogy ezzel talán, hogyha jó időben és egy jó artworköt megvesznek, akkor hosszabb távon ők is csinálhatnak vele pénzt, de most nem akarunk mi úgy kinézni, hogy mi most le akarjuk fosztani az emberiséget, a mi kreativitásunk, amikor szerencsétlenek krumplit nem tudnak megvenni a boltban. Tehát ez ki kell várni talán egy kicsit a jobb helyzetet. De ez nagyon munkálatok alatt van, és pörögnek a dolgok. Én mondom, hogy mondjam, félre ne érts, most létszik, tehát nem arra van szó, hogy túl idős vagy ehhez, csak tudod, nagyon sokszor a hasonló korúaknak is baromi nehéz ám elmagyarázni. Mi külön egy podcast műsort csináltunk arról, hogy mi az NFT, és nem én beszéltem, mert nem voltam rá alkalmas, hanem olyan, aki ezzel foglalkozik, mert annyira idegen. És engem nagyon meglepett, hogy te ebbe úgy tudtál úgymond így beépülni, hogy itt a különböző coinok, a különböző NFT-k, stb., hogy ez így működik. Arra meg aztán végképp nem gondoltam, hogy újraéled egy kicsit ezt a történetalkotás, rajzolás dolgot. Megmondom őszintén, tényleg szerencsésnek érzem magam, hogy mindenben a progresszív dolog érdekel, nem csak a zenében, meg a filmekben. Mindig azt keresem, amit még nem láttam, ami izgalmasabb, ami újdonság, és ezzel a film engem nagyon gyorsan bele tudott rántani, mert egy újfajta kreativitást éreztem benne, és lehetőségeket, hogy kibudjanjon belőlem ez a dolog, mert én minden reggel úgy ébredek föl, hogy 10 000 ötlet pörög az agyamba, és nincs outlet, tehát nem tudom kinyomni magamból. Ezért van az, hogy sokszor elmegyek a kis elzárt kis lemez stúdiómba, ami a házon belül van, és ott amikor más dolgom nincs, akkor elkezdek őrült zenéket gyártani, mert úgy bugyog belőlem ez a kreativitás, hogyha úgy lehetne nevezni, hogy mindig bennem van. Hogy egy ilyen életút után, most már ugye 70 éves vagy, hogy nézel a jövőre? Mit szeretnél még csinálni?
Mit szeretnék még csinálni? Sokat pecázni, jó könyveket olvasni, jó filmeket nézni, és ezért kérem a minden közönséget, meg minden tehetséges fiatalt, hogy csináltok jó zenét, és csináltok jó filmeket. Nagyon érdekes volt egyébként hallani. Nyilvánvalóan nagyon reméltem, hogy nem azt fogod mondani, hogy újra akarod kezdeni a karriert, és egy új sorozatban akkor itt már vágás lenne a műsorban, ugye? Igen. Ami engem érdekelt még ezzel kapcsolatban, és örülök is, hogy a fiatalokra nézel, és mondod, hogy őket szeretnéd nézni. Mit látsz most a jelenlegi, akár magyar, akár globális tartalomgyártásra? Hogy nézel te, mint aki mondjuk, mit tudom én, így azt mondom, hogy azért nagyon nagy hitelre rendelkezik egy korszakból. Hogyan nézel a mostani tartalomgyártásra? Beszélgettünk itt a műsor előtt a magyar tartalmakról, és ott azzal kapcsolatban neked azért elég komoly véleményed van arról, hogy te inkább hogyan csinálnád a jelenlegi magyar tartalmakat. Én szeretném nem így fogalmazni, hogy fogalmaz, hogyan jó, én nem csinálnám, tudok fogalmazni. hanem az, hogy rengeteg tehetséges embert látok, csak amit szerintem hiányzik, az a hozzáállás a dolgoknak, hogy amikor arról beszélünk, hogy entertainment business, az lényegében azt jelenti, hogy szórakoztató ipar. Na most, hogyha te egy olyan szórakoztató ipari terméket gyártasz, amit csak te tudsz megnézni, meg 2-3 barátod, és lehet, hogy azok is csak kényszerből, akkor az igazából nem szórakoztató ipari termék, hanem egy művészeti kibugyanás a te saját problémáidról. Tehát én úgy látom a magyar filmgyártásnak a legtöbbségét, és most csak általánosságban beszélek, nyilván, hogy vannak kiugró dolgok, amik nem esnek bele ebbe a kategóriába, de úgy látom, hogy túl közeli és egyedi problémákat próbálnak földolgozni, akit igazából a rajtad és a rokonaidon, vagy a barátaidon kívül nem sok embert érdekel, és ez egy nagyon lezárja a kommercializmusnak a lehetőségét, tehát arra, hogy szórakoztatás legyen mások számára. Mert hogyha arról beszélsz, hogy valaki így halt meg, és így szenvedett egész életében, az nem hosszú távon nem sokszor megnézhető, és nem hívod össze a barátaidat azért, hogy ezen mullassatok a hétvégén. Tehát a másik pedig a dramaturgia. Tehát, hogyha animációról beszélünk, akkor, és egyébként az élőfilmeknél is ez van, hogy a legfontosabb dolog az a sztori, tehát a forgatókönyvnek a megírása. És itthon egy pár nagyon tehetséges forgatókönyvírók kívül sajnos ezt nagyon, hogy mondjam, nem is hiányosan, hanem enyhén tanítják legtöbb helyen, vagy nincsen annyi szakember, aki ezt nagyon komolyan tudná tanítani, és nem fordítanak rá elég fontosságot azért, mert meg kell érteni, hogy egy ház akármilyen gyönyörűen van felépítve, hogyha maga az alapzata szar és összeomlik, akkor annak a háznak nincs értelme. És ugyanerről szól a film is, és a tévésorozatok, hogyha a forgatókönyv nem erős, nem jó, nem fogja meg az embert, és nem hogy tanulsz belőle valamit, de amikor kijössz a moziból, akkor kell valami, ami miatt még rágondoljál erre, hogy mi is volt ennek a lényege, ennek volt ereje, tehát valami megfogjon. Vagy az van, hogy nagyon enyhén, de szórakoztató halálra rögted magad, és arról is tudsz beszélni, de hogy legyen egy olyan ereje az egész sztorinak, ami nagyon hosszú ideig veled marad. És tehát a dramaturgia, a forgatókönyv az nagyon-nagyon fontos, és a magyar nyelv miatt a magyar filmeknek a sikere eléggé korlátozott. Ugye, pláne, hogyha erre a nyelvre még ráépítesz egy tipikusan magyar problémát, az még kevésbé utazhat ki, hogy nagyobb sikereket érhessen el. De azt mondod elsősorban, hogy például, hogyha az animációról beszélünk, akkor azért lehet az a jelenség itthon, hogy ezek a kiváló szakemberek egyébként sokszor inkább külföldre bedolgoznak a munkájukkal, mert azt a tudást nem veszik magukra,
amíg tanulnak, hogy alkossanak saját történeteket. Igen. Hát a magyarok nagyon erősek a rövid filmekben, mert ott nem kell ezt a nagyon hosszú, megtanult forgatókönyvi tudást bizonyítani, és a művészfilmekben is ezért van az, hogy rengeteg Oscar, meg ilyesmi inkább a rövidfilmes kategóriákba születik meg. Ugye volt erre példa ellenkezőleg is, amikor a Saul fia is nyert, de ott is ugye annak volt egy nagyon erős mondani valója, és szépen volt megcsinálva, az egy megérdemelt díj volt. A rövid filmeknél, meg például most, ahogy látom, a MOME intézetnél, a Magyar Moholy Nagy Művészeti Egyetemnél, ugye ott nagyon erős az animációs szak, és nagyon-nagyon sok tehetséges növendék van, és amire leginkább felfigyelek, az a grafikai stílus és a nagyon erős európai művészeti irányzat, ami csodálatos nekem, csak amikor megnézed a filmeket, akkor sokszor úgy érzed, hogy egy nagyon elszállt művészeti, hogy mondjam, üzenetet próbálnak kiadni a világnak, ami sajnos nem nagyon megy el határokon túlra sokszor, mert annyira egyedi vagy magyar a probléma, amiről próbálnak beszélni ezekben a rövid filmekben. Lehet, hogy az lehet az oka annak, hogy tudod, főleg inkább drámai, vagy tudod, ilyen szomorú élethelyzeteket akarnak mutatni, vagy magyar specifikus dolgokat, mert azt látják, hogy most ez az út, hogy ezzel lehet kitűnni, egy díjat megnyerni, szem elé kerülni. Igen. Hát ugye rengeteg probléma van az egész világban right now, és most, és pontosan az lehet a gondolkodásuknak a csírája, hogy ilyen időszakokban kevésbé illik viccelődni, vagy figurázni bizonyos dolgokat, hanem komoly dolgokról kell beszélni. És ez rendben is van, csak aztán néha tényleg kell az, hogy az ember egy jót nevessen valamit, mert anélkül egészségtelen az élet. Teljesen igazad van. Nézd, nem rablom tovább az idődet, így is nagy megtiszteltetés, hogy lejöttél hozzánk, és szántál ránk időt, és nagyon-nagyon jó volt veled találkozni. Köszönöm szépen. És nekem is nagyon inspiráló. Köszönöm szépen. Mi is nagyon köszönjük. Én is nagyon köszönöm. Az én részemről, ez nekem csak egy végtelen rajongás, meg egy élménye beszélgethetünk. Ha ezt más is megnéznek, csak örülök. De igazából még erre sincs szükség. Nekem így nem fontos egyébként ez a rész, hogy ezt megnézzük. Ja, most már tudom, miért nem megy élőben. Tudod, ez egész majd kiderül, mikor elmentetek. Tudod, hogy amúgy rohadtul nem is vettük fel. Soha lesz a broadcast. Semmi nem lesz belőle. Igen.